A zenei tehetségműhely az egyike azoknak a kis csoportos foglalkozásoknak, amelyben az iskoláskor előtt álló gyermekeket fejlesztik a Sátoraljaújhelyi Hétszínvirág óvodában. Az újhelyi intézmény közel 10 éve csatlakozott Nagy Jenőné óvodai nevelés a művészetek eszközeivel című programjához, amely teljes pedagógiai átformálást hozott az óvodában. A tehetségcsírák fejlesztéséről, annak pedagógiai útjáról tartottak a napokban konferenciát. Próbáltunk összehívni olyan óvodákat, olyan óvónőket, ahol még nem tudják ennek a gyakorlatát, és akkor természetes, hogy Nagy Jenőnét azért hívjuk, hiszen Magyarországon és Európában ő az, aki az óvodai alapokat lerakta a tehetséggondozás területén, és a másik előadónk pedig Püspökladányból, aki a gyakorlati megvalósítója, kikísérletezője volt a mi óvodánkkal egyetembe 10 óvoda, úgyhogy ezért van ez a mai tehetségnapunk. Nagy Jenőné a program kitalálója szerint a tehetség megtalálása és annak feltérképezése már az óvodában elkezdődik. A Nemzeti Tehetségtanács tagjaként úgy látja, 20 éves periódusban lehet ezeknek a módszereknek az eredményeit összegezni. Fontos az, hogy a pedagógusok tudják, milyen szempont szerint kell megfigyelni az egészen kicsi gyerekeket, ezért fontosak ezek a találkozók. A Nemzeti Tehetségprogram, amit az országgyűlés fogadott el, azt deklarálja, hogy mindenkinek esélyt kell adni ebben a programban. Mi úgy adunk esélyt, hogy figyeljük 2 évig a gyerekeket, egyénileg nyilván, hogy az ő jobb képességét felhasználjuk az ő fejlesztéséhez, de egyetlen egy gyereket nem hagyunk ki nagy csoportos korban ebből. Az iskolai érettségének is rengeteget jelent. Rengeteget jelent az, hogy egy 6 fős csoportban ő egész éven keresztül olyan plusz értéket, olyan különleges fejlesztőjátékokat kap, amivel eljut odáig, hogy jobban játszik metalofonon, akár mint egy óvónő. A térségben egyre több intézmény csatlakozik a művészeti nevelési programhoz. Szakmai segítséget és tanácsokat a sátoraljaújhelyi óvodapedagógusok tudnak adni nekik, akár ilyen és hasonló konferenciák és találkozók megszervezésével is.